80%-a egyébként a bűnözői csoportoknak ukrán. Tehát ukrán háttérrel dolgozik, ukrán emberekből áll, Ukrajnában van a központjuk. Az ukrán maffia nem csak a hagyományos formában, aminek időnként láthatjuk a jeleit még a budapesti utcákon, és a böhöm nagy autókkal, ilyen gyanús kinézetű, nem túl bizalomgerjesztő emberek. Tehát nem csak a hagyományos formáit űzik arra felé, hanem kifinomultak, okosak, és a modern technológiában is képesek maffiaszerű hálózatokat kiépíteni. Ukrajna egy veszélyes ország. Rengeteg emberrel beszéltem, Franciaországtól Olaszországon át a lengyelekig, és úgy látom, hogy Európában, a népi világban, tehát az emberek között az a meggyőződés súlyosan megerősödött, hogy Ukrajna felvétele az egész Európa számára egy kezelhetetlen kihívást eredményezne. Most persze a nagy kérdés, hogy milyen állapotban van az európai demokrácia, tehát az emberek véleménye milyen mértékben befolyásolja a vezetők véleményét.